Palagadatidam Yati Singha Gour Govinda Deshikavaram Satatam Namami. This is a pranam prayer that we wrote for our Guru Maharaj. Ez a pranam ima az, amit mi írtunk, hát a férjem és egy-két bakta a Gurudévánknak. Can you hear her? Lehet hallani minket? Ja, hangosan beszélünk majd, jó? So it describes a Gauraga Ganya Ganagopta Galoru Haram, that he's a brilliant garland around the neck of the most prominent associates of Chaitanya Mahaprabhu. Úgy kezdődik ez az ima, hogy hódolatunkat ajánljuk annak a ragyogó nyakláncnak, aki az Úr Chaitanya Mahaprabhu legkiemelkedőbb társainak a nyakát ékesíti. Gauranga Gudatama, Gopyata Kalpa Briksha. He's a Gopyata Kalpa Briksha. He's a Kalpa Briksha tree which is giving very confidential secrets about Chaitanya Mahaprabhu. Ő az a kívánságteljesítő fa, aki nagyon bensőséges titkokat oszt meg Chaitanya Mahaprabhuról. Gopala Gada Ratidam, and he's giving love for his childhood deity of Gopal. Szeretetet ad a gyermekkori murti a Gopál iránt. Yati Singha, he's a lion-like guru, lion-like sannyasi. Ő egy oroszlánhoz hasonlatos szanyászi. Gour Govinda Deshikam Varam Satatam Namami. To that eminent spiritual teacher, I constantly offer my obeisances. Ennek a kiemelkedő lelki tanítónak ajánlom folyamatosan a hódolatomat. So I want to thank everybody for coming today. Szeretném mindenkinek megköszönni, hogy eljöttetek ma. What I'm thinking to do, we've got 3 short videos, each about 2 or 3 minutes long. Van 3 videó, amit kiválasztottunk, mindegyik ilyen 2-3 perces. And we'll show 1 or 2 or maybe all 3. Meglátjuk, hogy 1-et, 2-t, 3-at nézünk meg ebből. And I thought that I could say a few things. És gondoltam, hogy megoszthatnék veletek egy pár dolgot. I wrote a book about Guru Maharaj's life some years ago, which is now translated into Hungarian, and you can get for free. Írt egy könyvet Gour Maharajunk életéről pár évvel ezelőtt, és ez magyarul is megvan, Kadamba Kánana Prabhunak a jó voltából, és online lehet letölteni ingyen, hogyha valakit érdekel, gyertek. The book is called When Good Fortune Arises. Amikor a jó szerencse felvérad a címe. So I'm thinking just to say a few things from that, and maybe a few philosophical things also. Ebből a könyvből szeretnék egy pár dolgot megosztani veletek, és emellett egy pár filozófiai pontot is talán. And then we'll give some time if devotees have any questions or anything. És aztán hagyunk időt, hogyha baktáknak vannak kérdéseik, akkor feltehetik. But really, I wanted just to let everybody just see what he looks like and how he behaves. Quite an amazing personality, I think. De igazából csak azt akartam, hogy mindenkinek meglegyen az a lehetősége, hogy lássa, hogy néz ki, mert egy nagyon bámulatbejtő személy. Azt mondom, hogy helyes képernyőre. Aha, can you put full screen? Kicsit nagyobb. Szuper, köszi. Okay, so what we'll do, we'll just play like a sentence or 2 of this, and then Krishna Kun will translate. Úgy fogjuk csinálni, hogy csak 1-2 mondatot játszunk belőle, és akkor fordítok, és akkor így megyünk. És ha nem halljátok, akkor szóljatok, légy jó? Hogyha nem fejlesztettél ki pritit, szeretetet Vásudev Krishna iránt. In 1993,
I was traveling in America, getting ready for Gour Maharaj's visit there, 1994. 94-ben Amerikában voltam, és utaztam, készültem arra, hogy jöjjön a Gurudévánk Amerikába. And we thought that what we'll do to get more people to come to his classes, we'll advertise certain subjects that he's going to speak about. És arra gondoltunk, hogy azért, hogy bevonzuk a tömegeket, hogy bakták jöjjenek a Gurudévánk leckéjére, hirdetni fogjuk a különböző témákat, amiről beszélni fog. So 1994 was a long time ago. There were still dinosaurs in some places, I think. 94, ez már régen volt, ugye akkor még dinoszauruszok is voltak bizonyos helyeken. It was BE. It was the time before email. BE. Ez a Krisztus előtti, tehát hogy az internet előtti időszak volt még, e-mail előtti idő. So I sent Gour Maharaj, we wrote this suggestion out, and I sent it by fax. Some of you may not have heard of fax before, but that's what ancient people used to do to communicate. Lehet, hogy van, aki nem hallott a faxról, mert már fiatalabbak vagytok, de az ősidőkben az emberek ezen keresztül kommunikáltak. Szóval küldtem egy faxot Gurudévának, akinek mindent így leírtam, hogy hogyan mutatnám ezt be. So he sent me a fax back. Visszaküldte a faxot. And he said there's no need to describe any special subjects. He'll speak according to the devotees wherever he's at. Mondta, hogy nincs arra szükség, hogy bizonyos témákat hirdessünk meg a leckével kapcsolatban, mert az adott közönségnek megfelelően fog majd beszélni. And he said, anyway, there's only one subject that I speak about. És egyébként is csak egy témáról beszélek. And that's Krishna Prema. Ez a Krishna Préma. And that's what he's speaking about here. És itt is erről beszél. Okay? Krishna Prema. You cannot liberate from this material bondage. Ha nem tetted Krishnát a szeretet szintjére, akkor nem tudsz felszabadulni ebből az anyagi kötöttségből, ebből a testi felfogás kötöttségéből. Wherever he went, he created quite a sensation. Gour Maharaj, people had never seen anyone quite like him, devotees. Bárhova utazott, elég nagy szenzáció kerekedett körülötte, bakták nem láttak még ilyet. There was one temple president in Canada who was astonished by him. Volt Kanadában egy templom prezident, aki nagyon meghökkenve nézte őt. He was from India, a Vaishnava family, that temple president. Ez a templom prezident is indiai volt, egy Vaishnava családból származott. And he said Govinda Maharaj is either a Mahabhagavat on the topmost platform, or he's the biggest cheater I've ever seen. És azt mondta, hogy Govinda Maharaj, hát vagy egy Mahabhagavat, és a legmagasabb szinten, a lelki szinten, vagy a legnagyobb csaló, akivel valaha találkoztam. That's the kind of response that a lot of devotees got. Anyway, you can just watch his mannerisms and his enthusiasm. It's quite beautiful. Csak hogy nézzétek meg a mannerism, ez mi magyarul? A testbeszédét igazából, tehát hogy a gesztikulációját, hogy milyen lelkesedéssel beszél. Mahaprabhu eljött, mert ő Szuridam Szalva Bhutánam, ő az élőlények egyetlen jó akarója. So, thinking of all the spaciousness, all welfare, Azért, mert az embereknek minden jót gondolt, minden kedvezőséget, good, all auspiciousness, welfare, a jólétükre gondolt, és emiatt leszállt itt a Kali Jugában. Eljött, mint Chaitanya Mahaprabhu. És eljött, mint a szent név, az ő szent neve.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Eljött, hogy prédikálja ezt a Nam Sankirtanát. Oh, it's the highest thing, last thing. It's last thing, but so people cannot understand it. What's A Kaliviában az emberek semmit nem tudnak csinálni, milyen szadonát tudnak csinálni. Ezért ő eljött, hogy megadja ezt a legvégső dolgot, ezt a legmagasabb dolgot, ezt a leg dolgot. I don't know the year, but this lecture was given in New Govardhan Farm in Australia. Just for information. Nem tudom melyik évben, de ezt a leckét Gour Mahārājunk Ausztráliában az új Govardhan Farmon adta. A Kali Yuga a legdegradáltabb korszak. Nagyon bűnös korszak, és emiatt az élettartam napról napra csökken. Mit tudnak tenni, amit szádu nem tud tenni, hogyha nem kapnak meg valamilyen kegyet? Tehát ha nem kapnak kegyet szádutól vagy az úrtól, akkor nem tudnak semmit csinálni, és ezért elmegyek, hogy megadjam nekik ezt a legmagasabb dolgot. Ez a Krishna nám, Krishna neve, ez az a legmagasabb dolog, amit jött el átadni. Ez a legvégső, legédesebb, legnektáribb gyümölcse a védikus irodalom fájának. Édesebb, mint a legédesebb. Kedvezőbb, mint a legkedvezőbb. Ez a Krishna nám, a legmagasabb dolog. És ennek a névéneklésnek a legfőbb eredménye a Krishna préma, mert enélkül a szeretet nélkül nem kaphatjátok meg Krishnát. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So, Gour Maharaj appeared in Orissa in a small village called Jagannath Pur, not Jagannath Puri, in 1929. Gour Mahārājunk 1929-ben jelent meg egy kis faluban, Orisszában, Jagannath Purban, ami különbözik Jagannath Puritól. This particular day today. Ezen a napon. He appeared in a Vaishnava family, Gaudiya Vaishnava family. Egy Gaudiya Vaishnava családban jelent meg. There's so many things to say about him, so many things to say about his family. I wrote a book just about their family deity. Annyi mindent lehetne mondani róla, a családjáról. Írtam egy egész kis könyvet csak a családi murtiaikról. Their deity, their family deity is named Gopal Ju. He's been worshipped in their family. He came from Vrindavan over 350 years ago. Az a murti, akit a család imádott, Gopal Ju, ő 350 évvel korábban érkezett Vrindavanból hozzájuk. And he's being worshipped by the Giri family of Giri. The village is named after their family. A Giri család imádta Gopal Jut,
és akkor a családról nevezték el a Gadágyiri falut. And their family were very famous, still are very famous in Orissa as Kirtaniyas. És a családjuk még ma is nagyon híres Orisszában, mint kirtaniák. They had an open invitation from the king of Puri to go and do kirtan in front of Jagannath anytime. A királytól volt egy ilyen nyílt meghívójuk, tehát hogy bármikor mehetnek és kirtanozhatnak az Úr Jagannath számára. And they would sing songs of Narottam Das Thakur and Bhaktivinoda. Narottam Das Thakur és Bhaktivinoda Thakur bhajanokat They énekeltek. would do Hare Krishna kirtan for 24 hours. 24 vagy 48 órán keresztül Hare Krishna kirtant végeztek. And he was born into that kind of family. Egy ilyen családba született. As a small baby, they quickly saw that he was a very different child, even from a babyhood. Még amikor kisbaba volt, akkor is látták, hogy egy nagyon másmilyen gyermek. The house that he was born in, I visited several times. It was destroyed in a cyclone a few years ago. A ház, amelyben született, az lerombolódott egy pár évvel ezelőtt az egyik ciklon során. Többször meglátogattam. It was a traditional Orissa mud house with straw roof. Egy ilyen hagyományos orisszai agyagház szalmatetővel. They had no electricity. Nem volt áram. And every night the family would come together and they would read the Bhagavatam. És a család minden este összegyűlt és a Bhagavatamot olvasta. The book they had was a palm leaf manuscript which had been handed down in their family for many generations. A könyv, amiből olvastak, az egy ilyen pálmalevél kézirat, így mondják magyarul? Amit a családon belül kaptak így meg. And that book is still there today on the altar in Gour. És ez a példánya, ez a pálmalevél kézirat Bhagavatam, ez ma is ott van a Gadágyiri templom oltárán. So as a small baby, sometimes his name was Braj Bandhu. His parents gave him that name. Braj Bandhu means a friend of the Brijbasis. Gyermekkori, a kisbabakori neve Braj Bandhu volt, ezt a nevet kapta a szüleitől. Ez azt jelenti, hogy a Brijbásik barátja. And as a small baby, sometimes he would start crying. Pretty common for a baby. Kisbabaként néha sírva fakadt, ezt ugye elég gyakran csinálják a kisbabák. And sometimes he would be reaching out for the Bhagavatam that they had. És néha így a Bhagavatam után nyúlkált. And so the mother finally she just gave it to him. És végül az anyukája oda is adta neki. And he clutched the Bhagavatam to his chest. És így magához ölelte. And he wouldn't sleep without the Bhagavatam. És ettől kezdve nem aludt a Bhagavatam nélkül. And as he grew up, by the time he was 8 years old, he'd read the entire Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, and Chaitanya Charitamrita. Mire 8 éves lett, már elolvasta az egész Bhagavad Gitát, Bhagavatamot és Chaitanya Charitamritát. And but at the age of 8, he was reading at night, and people were coming, and he was giving like classes to them. Szóval 8 éves korában kezdett leckét adni, emberek jöttek esténként, és akkor ő beszélt. And he was very different. We spoke to some of his childhood friends. He didn't like to play with the other boys. Beszélgettünk a gyermekkori barátaival. Nem nagyon szeretett játszani a fiúkkal. He liked to do kirtan with his uncles, especially Gopinath Giri, who was a very famous Mahabhagavat, very exalted Vaishnav. Hanem inkább a nagybátyjaival szeretett kirtanozni. Beszéltünk Gopinath Girivel, aki egy híres Mahabhagavata Vaishnava volt. Gopinath Giri was an old man, but he was in good health. Ugye idős személy volt, de jó egészségben. And one day he called for some of the family, said, tomorrow is the appearance day of Advaitacharya, and I'm going to leave my body. Egy nap odahívta a családtagjait, és mondta, hogy holnap van Advaitacharya megjelenési napja, én pedig el fogom hagyni a testemet. So I want all of you to come and do kirtan. Szeretném, ha mindannyian jönnétek és And there kirtanoznátok. was nothing wrong with him. Semmi baja nem volt az egészségével, They started doing kirtan. de elkezdtek kirtanozni. And Gopinath Giri was sitting like a yogi, meditating on the kirtan. És Gopinath Giri ott ült, mint egy jogi, meditált a kirtanon.
And at his own desire, he left his body, just in that day, in front of everybody during the kirtan. És aztán a kirtan alatt, azon a napon így mindenki előtt elhagyta a testét. So he had a great effect Saját vágyából. on young Braj Bandhu. Nagyon szerette a fiatal Braj Bandhut. You can imagine your uncle leaving his body that way. El tudjátok képzelni, nagybátyátok így hagyja el a testét. But even before that, young Braj Bandhu would go with him to do Hare Krishna Kirtan. His uncle taught him how to count by chanting the Hare Krishna mantra on his fingers. That's how he learned to count. Ez a nagybátyja volt az, aki megtanította neki, hogy hogyan számolja a Hare Krishna mantrát az ujjain, tehát hogy hányat dzsapázott. I spoke with Dobini Devi. She was an elderly cousin of our Guru Maharaj. Beszéltem Dobini Devivel, aki egy idős unokatestvére volt a Gour Maharajunknak. Maybe she was, I don't know, 8 years older than him. Azt hiszem, hogy olyan 8 évvel volt idősebb nála talán. So when he was a small child, she used to watch over him. Amikor ő kisfiú volt, akkor ő vigyázott rá. And he didn't like to play with the other children. He just liked to serve Gopal. Nem szeretett játszani a többi gyerekkel, hanem szerette Gopált szolgálni. And Dobini Devi told me the story about young Braj Bandhu when he was about 4 years old. Dobini Devi volt, aki elmesélte ezt a történetet a fiatal Braj Bandhuról, aki akkor 4 éves volt. She was about 12 and she was watching over her younger cousin. És ő meg volt ugye 12 éves nagylány, és vigyázott a kisfiúra. And as a young boy, he was going out in the fields and picking chua. Chua is a small, unripe moong dal. Kisfiúként kiment a mezőre, és csuát szedett, ezt a fiatal mungóbabot. Tudjátok, még az éretlen nagy borsót szoktak szedni a gyerekek itt nálunk, de... I don't know if any of you ever... We used to grow wheat when I was a little boy. And we used to go similarly. The young wheat is very chewy and nice. Ahol én nőttem fel, ott még gabonát szedtünk, az éretlen gabonát nagyon finom volt, amikor ilyen fiatalon leszedjük. Moong dal is like that also. Tehát a mungdál is ilyen volt. So he had little hands. And he was picking the young moong dal and taking it back to the temple of Gopal and putting it because he wanted to make an offering to Gopal. És a pici tenyerébe szedte a mungóbabot, ezt a fiatal mungóbabot, és aztán szaladt be a templomba, és oda tette Gopál elé, gyűjtötte, hogy akart felajánlást tenni Gopálnak. And he came back to the temple, he went and got some more, and when he came back to the temple, he found that what he put there before was gone. Kiment, hogy hozzon még, és mire visszajött, látta, hogy a korábban hozott bab már eltűnt. So he became very disturbed, he went and picked some more. Nagyon megzavarodott, visszament és szedett még. Came back and he found again it was gone. És amikor visszajött, akkor az előző adag is eltűnt. Around that time, Gopinath Giri came to the temple to have darshan of Radha Gopalji. Éppen ebben az időben volt úgy, hogy Gopinath Giri jött, hogy darsant vegyen Gopától. And he found something really strange. És valami nagyon furcsa dolgot talált. When he arrived, there was a little boy, Braj Bandhu, about 4 years old, and he was running, like he was chasing someone, running around the temple and shouting. Azt találta, hogy 4 éves kis Braj Bandhu körbe-körbe szaladgált a templom körül, és kiáltozott valaki után. Chor, tau, tau, tau. Thief, hey thief, stop, stop. The little boy was shouting. Hé, tolvaj, állj meg azonnal! And Gopinath Giri, who is he chasing? There was nobody there. És Gopinath Giri nézte, hogy kit üldöz, senki nincs ott. And then he said suddenly he saw a shadow in front of the little boy enter into the temple. És hirtelen látott egy árnyékot, aki beszaladt a templomba Braj Bandhu előtt. And when Gopinath Giri saw that, the hair stood on him. It was Gopal that he was chasing. És amikor Gopinath Giri ezt meglátta, akkor égnek meredtek a szőrszálai, mert megértette, hogy Gopállal játszik a kisfiú. When he was a young boy, his mother, there's one blind astrologer, Nityananda Kanungo, who came to the village. No, I think that wasn't his name. Nityananda Das. Nityananda Kadiratna. Kadiratna. Volt egy nagyon híres
asztrológus Nityananda Kadiratna, akit az anyukája, aki vak volt, és akit az anyukája Braj Bandhunak megkérdezett a kisfiúról. And that astrologer said that this boy is very intelligent. És ezt mondta az asztrológus, ez a fiú nagyon intelligens, He's full of devotion. tele van odaadással, He'll be married. megházasodik majd, He'll get government megnősül, service. kormányhivatalnokként fog, tehát hogy And his middle age, he'll give up family life and become a sadhu. kormánnyal lesz a munkája, tehát itt Indiában van egy ilyen egész rendszer, különböző munkák, azok a kormányon keresztül mennek. És az élete közepén fel fogja adni a családját. He'll acquire very high knowledge. Nagyon magas rendű tudással fog szert tenni. And an important place on the map of sadhus. És a száduk térképén fontos helye lesz. So he'll build temples. Templomokat fog építeni, He'll make Gopal's place bright. és Gopál helyét fényessé teszi. And then he said that Krishna himself sent his child from his abode to the material world to preach. És úgy fejezte be, hogy Krishna maga küldte ezt a gyermeket ebbe az anyagi világba, hogy prédikáljon. So, in 1952, on the request of his mother, she pushed her son, who was then 23 years old, that he should get married. 1952-ben az anyukája nyomására, kérésére Braj Bandhu, aki akkor 23 éves volt, megnősült. He didn't want to marry, he just wanted to serve Gopal. Nem akart megnősülni, csak Gopált akarta szolgálni. But he, out of respect to his mother, he followed her instruction. De az édesanyja iránti tiszteletből követte az utasítását. The first time he met his wife, Vasanti Devi, was on the day of their marriage, at the wedding, the marriage ceremony. Először Vasanti Devivel, a feleségével ott az esküvőn találkozott. And during the wedding ceremony, all the visitors, everybody's eating and laughing and joking and things. Only Braj Bandhu was sitting by himself in the corner, feeling very sad because he didn't want to marry. Az esküvő alatt mindenki ugye vigadozik, eszik, nevetgél, beszélget, Braj Bandhu pedig egyedül ült a sarokban valahol, mert tényleg nem akart megnősülni. In 1955, his father passed away. 55-ben elment az apukája, And he was the eldest son, so he was responsible for taking care of the family. és Braj Bandhu volt a legidősebb fiú, és ezért az ő felelőssége volt a családra gondot viselni. Kellett dolgoznia. So he decided the most honest thing to do is to be a school teacher. És úgy döntött, hogy a legbecsületesebb foglalkozás számára a tanárság lenne. So he entered into Utkal University. Ezért elment az Utkal, tehát hogy belépett az Utkal Egyetemre. And he didn't have time for studying because he was just doing kirtan with his family. Nem volt ideje tanulni, mert túl sokat kirtanoztak a családjával. But still, somehow he got the second highest marks in the state. De ennek ellenére valahogyan mégis a megyében a második legmagasabb pontszámot ért el. And he got a degree and he became a school teacher. Diplomás lett és tanár lett. So over the next 19 years as a grihasta, although he had a lot of responsibilities, every day he would get up at 3:30 in the morning. Az elkövetkezendő 19 évben grihasztaként, bár sok kötelezettsége volt, minden reggel 3:30-kor kelt. And he'd chant japa, the Hare Krishna mantra, and worship Tulsi Devi. Hare Krishna mantrát énekelte, japázott, Tulsi Devit imádta. And they would read Bhagavad Gita. És együtt olvasták a Bhagavad Gitát a családjával. We spoke to his children. Every morning he would wake all of them up also, and they would have like a morning program every day. Beszéltünk a gyerekeivel, és minden reggel felkeltette őket is, és akkor együtt csinálták a reggeli programjukat. And in school, he was a good teacher, but he was something of a troublemaker. Az iskolában jó tanár volt, de kicsit bajkeverő. He was teaching Sanskrit and history and English.
Szanszkritet, történelmet és angolt tanított. And mathematics. És matematikát. And sometimes the principal of the school would ask him, are you teaching English or are you teaching about Krishna? De néha az igazgató megkérdezte, hogy angolt tanítasz, vagy Krishnáról tanítasz. Because he would just love to speak about Krishna whenever he could. Mert amikor csak tudott, nagyon szeretett Krishnáról beszélni. Some of the students that he had in his classes later became his disciples. És az iskolában a tanítványai közül később avatott tanítványai lettek. He would use examples from Ram Lila and Krishna Lila in his classes. A leckéi, tehát az iskolai előadásai során szeretett a Rám Lilából és a Krishna Lilából hozni példákat. And every Sunday, because there was no school, he would have like a satsanga program and invite people to come, and he would do kirtan and have Krishna katha. És minden vasárnap, amikor nem volt iskola, akkor ilyen szatszangát tartott, meghívott embereket, és kirtanoztak, Krishna katha volt. And then on school breaks, he would take his family on tirthayatra to different sacred places in India. Az iskolai szünet alatt pedig a családját különböző zarándokhelyekre vitte Indiában. I'd like to read you something from his diary. He has about 60 diaries. Körülbelül 60 naplója van, tehát hogy írt naplót, és kb. 60 van. We still have them in Bhubaneswar. We recently scanned them. Bhubaneswarban voltak, és most nem olyan régen beszkeneltük őket. And his diaries would begin, they were like letters to Gopal. És a naplói mind levelekből álltak, amelyeket Gopálnak írt. It always began, Dear Gopal, today we did this or this. Drága Gopál, ma ezt meg ezt csináltuk. It began, Gopal kriparu kripkonasi mate dinati koti gala. By the mercy of Prabhu Gopal, this day was spent thus. Prabhu Gopál kegyéből a mai nap így és így telt. And every entry would end, he would say, please Gopal, give me prem bhakti. És mindegyiket úgy fejezte be minden napot, hogy kedves Gopál, kérlek, adj nekem préma bhaktit. So we had translated a few entries from his diary from 1973, just a little before he left home. Egy pár ilyen bejegyzést lefordítattunk a naplóiból, ezek 1973-ból származnak, közvetlenül azelőtt, hogy elhagyta a családját, az otthonát. I'll read you, this is a sample from his diary. This is from the 1st of October 1973. Ez 73. október 1-éről van például. Dear Gopal, by your mercy, the day was spent thus. Kedves Gopál, a kegyedből a napot így töltöttem. On account of the Durga Puja festival, school will be closed for some time. A Durga Puja ünnep miatt az iskola most nem nyit ki. Today I saw a picture of Chaitanya Mahaprabhu in Banambara shop. Ma láttam egy képet Sri Chaitanya Mahaprabhuval Barambara üzletében. In that picture I saw Mahaprabhu clutching the feet of the Premamoya Yugala Murti, the divine loving couple. Ezen a képen láttam, ahogy Chaitanya Mahaprabhu a Premamaya Yugala Murti, az isteni szerető pár lábait tartja. Sri Chaitanya Dev started chanting Dibya Prem Nam, Krishna's divine ecstatic names. Sri Chaitanya Dev elkezdte a Divya Prema námát énekelni, Krishna isteni extatikus neveit. He rejected Suska Gyan, dry knowledge. Elutasította a Suska Gyánt, a száraz tudást. He preached Dibya Nam Prem. A Divya Nam Prémát prédikálta. He gave Nam Prem to all indiscriminately. Mindenkinek megkülönböztetés nélkül adta a Nam Prémát. Prema Taranga, the waves of Prema spread everywhere. A Prema Taranga, a Préma hullámai mindenhova elterjedtek. Wherever he was going, Prema was following. Bárhova is ment, a Préma követte.
Even the very hard-hearted people got a touch of that prema and their hearts were changed. Még a nagyon kemény szívű emberek is kaptak még a nagyon kemény szívű embereket is megérintette ez a préma, és megváltozott a szívük. This is the wonderful power of prema. Ez a préma csodálatos ereje. By seeing that picture of Sri Chaitanya Dev, I got a sparsha, a touch of that prema. Azzal, hogy láttam ezt a képet Sri Chaitanya Devről, én is kaptam egy sparsát, engem is megérintett ez a préma. How can I get a picture of that Sri Chaitanya Dev? Hogyan kaphatnám meg ezt a hogyan kaphatnék egy ilyen képes Sri Chaitanya Devről? By seeing his picture, I'll get a touch of prema, and from prema, I'll get wonderful inspiration and bliss. Azzal, ha látom ezt a képet, kapok majd egy picit ebből a prémából, megérint majd ez a préma, és a prémából pedig csodálatos inspirációt és boldogságot kapok. Then I can give bliss to others. És akkor fogok tudni boldogságot adni másoknak. Prabhu Gopal, please shower your mercy on me. Prabhu Gopal, kérlek, add meg nekem ezt a kegyet. Give me shelter at the Prem Kutir, Sri Premananda Ji. Adjál nekem menedéket Sri Premananda Ji Prema Kutirjánál. I must drown in that Dibya Prem, and giving Prem to others put out the fire in their hearts. Bele kell, hogy fulladjak ebbe a divya prémába, és azzal, hogy átadom a prémát másoknak, ki akarom oltani a tüzet a szívükben. So this was like his regular diary entries, praying to Gopal for prema, talking about Chaitanya Mahaprabhu. Szóval ilyenek voltak a napi bejegyzései, hogy Chaitanya Mahaprabhuval beszélt benne, vagy Gopálhoz imádkozott bennük. And those entries in his diary in 1973, he kept writing about his desire to give up family life and just be focused completely on doing bhajan and service to Gopal, to Krishna. És 73-ban tele voltak a bejegyzései ilyen dolgokkal, hogy újra és újra feljön az a téma, hogy ott szeretné hagyni a családját, és hogy csak teljesen szeretné szolgálni Gopált. On the 10th of October, he wrote some entry. Október 10-én írt valamit. And that particular day there was a festival, there was a kirtan. His family, they would do lila kirtan, pastimes of Krishna and Radharani. A családja ilyen lila kirtant végzett, Radharani és Krishna kefteléseiről énekeltek. And in his diary entry he said, Prabhu Gopal, for a long time I've had a desire to hear songs of Man Bhanjana Leela, stories of how Krishna breaks the sulkiness of Srimati Radharani. Prabhu Gopal, már hosszú ideje megvolt az a vágyam, hogy Man Bhanjana Leeláról halljak, arról a keftelésről, ahogyan Radharani dacát megtöri Krishna. Premamoyi Radharani had developed abhiman, loving pride, and Krishna was experiencing intense viraha katara, pangs of separation, because Radha would not permit him to see her. Premamoyi Radharani abhimánt, ilyen szerető büszkeséget fejlesztett ki, és Krishna nagyon mély viraha kátarát, nagyon mély elkülönülést, az elkülönülés fájdalmát érezte, mert Radha nem engedte meg neki, hogy találkozzanak. Therefore, there was a need for Man Bhanjana, or breaking the sulky anger of Radharani. Ezért szükség volt a Man Bhanjanára, vagyis arra, hogy Krishna megtölje Radharaninak ezt a szeretődatosságát. Today, by the mercy of Prabhu, it happened. Ma Prabhu kegyéből megtörtént. Vrindavan Bihari Krishna became Radha Prema Bhikari, a beggar of Radha's love. Vrindavan Bihari Krishna, Krishnából Radha Prema Bhikari lett, Radha szeretetének koldusa. My Gopal dressed up like a sannyasi to beg prema dhana from Radharani. Az én Gopálom szanyászinak öltözött, hogy könyörögjön
Radharánitól a Prémadanáért. So in Gour, they have, I collected their songbooks some years ago, and they have songs that have been passed down in the family in that area for hundreds of years about Krishna's pastimes. Szóval Godágiriben vannak ilyen különböző bhajanjaik, és akkor ezeket a férjem összegyűjtötte, és vannak olyan bhajanok, amiket már több száz éve énekelnek a családjukban. One of the songs is a very amazing subject about how once Radharani became very angry with Krishna. Krishna was bad. He went to see some other gopi when he was supposed to see Radharani. És az egyik bhajan az arról szól, hogy Krishna nagyon rossz volt. Elment valami másik gópihoz, amikor úgy volt, hogy Radharanival találkozik. And so Radharani wouldn't allow him to come near her. És így Radharani nem hagyta, hogy a közelébe jöjjön. And to break the sulkiness, loving anger of Radharani, Brinda Devi told him the only thing you can do, you have to shave your head, give up your yellow dhoti, put on saffron and become a sannyasi. És Radharani egyáltalán nem akarta, hogy bármi köze is legyen Krishnához, és akkor azért, hogy valahogy megtölje Radharani dacát, Brinda Devi azt mondta Krishnának, hogy az egyetlen módja ennek az az, hogy leborotválod a hajadat, leveszed a sárga dótidat, felveszed a szanyászik ruháját, és így koldulsz majd Radharánitól. Maybe some of you have heard of Govinda Das Thakur, was a very famous Bengali associate of Mahaprabhu. He used to write poetry, and he wrote some songs about the same story. Govinda Das Thakur, talán hallottatok róla, ő is egy híres bengáli költő volt, aki bhajanokat is írt, és erről a témáról is van egy bhajanja. So Guru Maharaj was experiencing this kirtan, and he's saying, today this thing happened. It wasn't like we saw a song, but today this thing happened actually. Szóval Gurudevánk, ő megtapasztalta ezt, tehát hogy nem azt hitte, hogy ma ilyen és ilyen lila kirtant láttam, hanem hogy ma ez megtörtént végre, ez a Mám Bhanjana. And then in his diary he offered the following prayer. És aztán a naplójában a következő módon imádkozott. Oh Prabhu Gopal, please make me a yogi, a sannyasi like that. Ó Prabhu Gopal, kérlek, tegyél engem is egy ilyen jogivá, szanyászivá. I don't need anything, Prabhu. Nekem semmi másra nincs szükségem, Prabhu. I'm not asking you for material opulence, respect, glory, or anything else. Nem kérek tőled anyagi gazdagságot, tiszteletet, dicsőséget, vagy bármi mást. You may give those things to my younger brother, Kripa Sindhu. Ezeket a dolgokat az öcsémnek, Kripa Sindhunak adhatod. Let him maintain your family. Tarts fel ő a családodat. And make me a samsara vairagi yogi, a renunciate of family life. Belőlem pedig tégy egy szamszára vajrági jogit, tegyél engem egy ilyen lemondott személyé, aki feladja a családját. Okay. Let me beg that prema dana, that wealth of love of God. Hadd könyörögjek csak ezért a prémadanáért, az Isten szeretet kincséért. Gopal, please, let me distribute prema and ananda. Gopál, hadd osszam a prémát és az ánandát. Let me serve you. Hadd szolgáljalak. Please shower this mercy on me, Prabhu. Kérlek, Prabhu, add meg nekem ezt a kegyet. Please bless me with prema bhakti, ecstatic love for you. Kérlek, áldj meg engem préma bhaktival, az irántad érzett extatikus szeretettel. That was in October 1973. Ez október 1973. októberében volt. Then in January 1974, he was becoming more and more dissatisfied with teaching and dealing with the family. És 74 januárjában már egyre inkább elégedetlen volt ezzel az egész dologgal, a tanítással, a családdal. Finally, at the age of 45, on the 10th of April 1974, végül 45 éves korában, 74 áprilisában, he finished his teaching that day.
aznap befejezte a tanítást, and then he wrote a letter to Prahlad Mahanti. Prahlad Mahanti was the headmaster of the high school there. és aztán írt egy levelet Prahlad Mahantinak, aki az iskola igazgató volt. I went to the school and I interviewed that headmaster personally and got a copy of the letter. Személyesen készítettem interjút ezzel az igazgatóval, és adta nekem ennek a levélnek a másolatát. So, dear sir, I beg to tell you that tomorrow I'm leaving for pilgrimage and I'll be back in a few weeks. Kedves uram, csak szeretném tudatni veled, hogy elmegyek most zarándokútra, és egy pár hét múlva visszajövök. He went home. Hazament. He didn't say anything to his family. Nem mondott semmit a családjának. He packed his Bhagavad Gita, Elpakolta a Bhagavad Gitáját, 2 gamshas, 2 gamsát, 1 pen, egy tollat, and 1 notebook. és egy jegyzetfüzetet. And that's all that he took. És ezt vitte magával. And that night, while his family was sleeping, he quietly got up and walked to a half mile away to a nearby temple. És amíg a családja aludt, addig kilopózott otthonról, és elment a közeli templomba. And then began a long journey, which we wrote quite a bit about. There's quite a number of amazing things, but I want to keep this little short. És aztán egy ilyen hosszú út kezdődött, ami nagyon kalandos volt, nagyon érdekes, és erről elég hosszan írtunk a könyvben, de most röviden szeretném csak összefoglalni. He left home. He first went to Gour to ask permission from Gopal to become a sannyasi. Elhagyta az otthonát, és akkor először Gopálhoz ment, hogy kérje az engedélyét, hogy szannyászivá lehessen. He wanted to be a sannyasi like he was hearing in that song. Krishna became a beggar of Radharani's prem. Ahogy hallotta ebben a bhajanban, hogy Krishna koldult Radharani szeretetéért, tehát hogy azért könyörgött. Egy ilyen szanyászi akart lenni. Over the next year or so, he traveled from Kanyakubja, the southern point of India, all the way up to the Himalayas, searching for a guru. És azt mondta nekünk, hogy Kanyakubja. A Dél-India legdélibb pontjától, Kanyakubjától a Himalájáig mindenhol kereste a guruját. And he told us that he had met many Vaishnavas, he had met many godbrothers of Srila Prabhupada, many disciples of Srila Bhaktisiddhanta in Orissa. És mondta, hogy Orisszában sok tanítványával találkozott Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakurnak, tehát Prabhupada istentestvéreivel. He knew many Vaishnavas. Sok Vaishnavát ismert. He said, but they were not my guru. De egyik sem volt a gurum, mondta. And he told us that he wanted to find a guru who could teach him about the 3 things that were the most important to him in his life. És azt mondta nekünk, hogy egy olyan gurut szeretett volna találni, aki arról a 3 dologról tanítja majd őt, amelyek a legfontosabbak voltak neki az ő életében. Sri Chaitanya Mahaprabhu, the Hare Krishna mantra, and Srimad Bhagavatam. Sri Chaitanya Mahaprabhu, Hare Krishna mantra és Srimad Bhagavatam. So he went to the Himalayas, and he said he would argue with the Mayavadis there and tell them you should chant Hare Krishna. Elment a Himalájába, és ott vitatkozott a Majavádikkal, mondta nekik, hogy dzsapázzanak. But he couldn't find the guru he was looking for. De nem találta azt a gurut, akit keresett. And then finally he decided, he left Vrindavan for the last because he knew Vrindavan is Krishna's dear place. Vrindavant hagyta utoljára, mert tudta, hogy Vrindavan Krishnának egy nagyon kedves hely. So he decided that finally I'll go to Vrindavan. És elhatározta, hogy jó, most végül elmegyek Vrindavanába. He went to the train, he had no money, he just had 2 gamshas and a Bhagavad Gita. And he asked the conductor, please, I'm a sadhu, please give me free berth on the train to Vrindavan. És ugye nem volt pénze, de elment a vonatállomásra, és ott beszélt az egyik kalauzzal, és mondta, hogy hát szádu vagyok, nincsen pénzem, kérlek, adj nekem egy
helyet a vonaton, hogy elmehessek Vrindávanába. And Gour Maharaj told us, he said, I went to temples all over Vrindavan. És Gour Maharaj azt mondta nekünk, hogy Vrindávanában annyi templomban voltam. And I would stay the night each place. És minden helyen ott aludtam éjszaka. Just to see what they were like. Hogy lássam, hogy milyenek. But I was never satisfied. My heart wasn't attracted. De sosem voltam elégedett, a szívemet nem vonzotta egyik sem. So then one day I was on the outskirts of Vrindavan. Egy napon Vrindavan külterületén voltam. In a place called Ramanreti. Ramanretiben. And he saw something that he'd never seen before. És egy olyan dolgot látott, amit még sose látott korábban. He saw a young man in a dhoti, a young lady in a sari. Egy fiatal ember dhótiban és egy fiatal lány száriban. That wasn't uncommon. That's how he grew up. Everybody was dressed like that. Ugye ez nem volt szokatlan, így nőtt fel, mindenki így öltözködött. But what was uncommon, these were foreigners. These were Western, white-skinned people. Ami furcsa volt, hogy ezek külföldiek voltak, fehérbőrűek. So he went up to them, and one of them gave him a magazine. Oda ment hozzájuk, és az egyikőjük adott neki This is Back to Godhead. egy magazint, a Vissza az Istenhez magazint. And he opened the magazine. Kinyitotta a magazint. And the first thing he found was an article about Chaitanya Mahaprabhu. Az első dolog, amire rátalált, az egy cikk volt Chaitanya Mahaprabhuról. And then he found the Hare Krishna Maha Mantra. És aztán megtalálta a Hare Krishna Maha Mantrát. And then in the back of the magazine there was a section from Srimad Bhagavatam. És aztán a magazin vége fele volt egy rész a Srimad Bhagavatamból. This is what I've been looking for. Ezt kerestem. So he asked them, can I meet your guru? Találkozhatnék a gurutokkal? Yes, he's here. Igen, itt van. They took him to meet Srila Prabhupada's secretary, whose name was Brahmananda Swami. Elvitték őt találkozni Srila Prabhupada titkárával, aki Brahmananda Swami volt. And Brahmananda Maharaj, he went into Srila Prabhupada and said, Prabhupada, there's some sadhu here who wants to talk to you. És Brahmananda Maharaj bement Srila Prabhupádhoz, és mondta neki, Prabhupád, valami személy van itt, aki szeretne, egy szádu, aki szeretne veled beszélni. Prabhupada said, yes, bring him in. És Prabhupád mondta, igen, engedd be, hozd be. So Gour Maharaj came in and offered obeisances to Srila Prabhupada. A Guru Maharajunk bejött, és hódolatát ajánlott a Srila Prabhupádának. And when he got up, the first thing Srila Prabhupada asked him, És amikor felkelt, akkor az első dolog, amit Srila Prabhupád megkérdezett tőle, Prabhupada asked him, have you taken sannyas? az az volt, hogy szanyászt vettél már? And he said, no, Srila Prabhupada. És mondta, hogy nem, Srila Prabhupád. And immediately Prabhupada said, I'll give you sannyas. És Prabhupád azonnal azt mondta, majd én adok neked szanyászt. And when he said that, Gour Maharaj said that he knew this is my guru because he knows my heart. És amikor Prabhupád ezt mondta, akkor a Gurudevánk mondta, hogy akkor tudtam, hogy ő a gurum, mert ismeri a szívemet. Not that he wanted to have a uniform or institutional position of sannyas, but he wanted to get that thing that he'd heard in that song from his childhood. Nem egy pozíciót, vagy egy ilyen intézményességet szeretett volna a szanyásztól, hanem azt a dolgot, amiről ez a bhajan szólt, amiért Krishna is könyörgött Radharanihoz. So then Prabhupada asked him, what are you doing? What do you know? Prabhupada megkérdezte tőle, hogy mit tudsz csinálni, mit csinálsz, mit ismersz. He said, oh, I was teaching English, I know Hindi and Sanskrit and Bengali. És akkor mondta a Gurudevánk, hogy angol tanítottam, beszélek meg szanszkritet, beszélek még angolul, bengáliul. So Prabhupada asked him, can you translate my books into Hindi? Hindiül, és akkor Prabhupád kérdezte, hogy le tudná-e fordítani a könyveit hindire. And Prabhupada called for the devotee, asked someone to bring some paper and a pen. És Prabhupád odahívatta az egyik baktát, kérte, hogy hozzon papírt és tollat. Gour Maharaj translated a few paragraphs. Guru Maharajunk egy pár paragrafust, bekezdést lefordított.
And Prabhupada liked it. És Prabhupádnak ez tetszett. And Prabhupada told him, then you translate my books into Hindi. És akkor Prabhupád mondta neki, hogy jó, akkor fordítsd a könyveimet hindire. And then Prabhupada told him that told the devotees, you give him a place to stay. És Prabhupád mondta a baktáknak, hogy adjanak neki egy helyet, ahol lakhat. But at that time, the Western devotees, they didn't trust the Indians very much. They already had some experience. De ebben az időben a nyugati bakták nem annyira bíztak meg az indiaiakban, volt már tapasztalatuk Indiában. So they didn't want to let him stay in the ashram. Ezért nem akarták, hogy ott lakjon az ásramában. And he was staying in an ashram nearby. We visited that place also some years ago. És ezért egy közeli ashramban lakott, arra a helyre is ellátogattunk pár évvel ezelőtt. And Gour Maharaj was coming every day to Mangalartik in the morning program. És a Gour Maharajunk jött minden reggel Mangaláratira, a reggeli programra. And finally, the Prabhupada told the devotees, you give him a room to stay. És Prabhupád végül mondta a baktáknak, hogy adjatok már neki egy szobát. So they engaged him in different services. Különböző szolgálatokban foglalták le őt. Because when he joined, he had something of a beard, and he was wearing his red cloth, his red gamsha. They thought he was a Mayavadi. Amikor jött a baktákhoz, akkor volt szakálla, és ilyen piros ruhában volt, és akkor azt gondolták, hogy Mayavádi. And so the devotees, they called him the Mayavadi. És így is hívták őt. And he was cooking. They engaged him in cooking for the devotees sometimes. És néha azt a szolgálatot kapta, hogy főzön a baktáknak. And the devotees, when they tasted that, they said, "My God, this is amazing prasadam. Who cooked this?" És amikor a bakták ezt megkóstolták, akkor mondták, hogy ez egy olyan fantasztikus prasadam, hogy ezt kifőzte. The Mayavadi sannyasi, he cooked. Ez a Mayavádi szanyászi főzött ma. So, one day, Gour Maharaj went to Srila Prabhupada and he asked him, he said, Gour Maharaj, I have a question. Egy napon a Gurudevánk elment Srila Prabhupádhoz, és feltett neki egy kérdést. You have temples you've started in Vrindavan and in Mayapur, but you don't have a place in Jagannath Puri, you don't have any place in Orissa. Hogy elkezdtél egy templomot Vrindavanban, Mayapurban, de nincsen templomot Jagannath Puriban, nincsen templomod Orissában. And Orissa is the dear place of Chaitanya Mahaprabhu and Jagannath. És Orissa, ez Chaitanya Mahaprabhu és Jagannath nagyon kedves helye. And Prabhupada didn't answer him. És Prabhupada nem válaszolt. Prabhupada just looked at him and Prabhupada laughed. Prabhupada csak ránézett és nevetett. So, within 6 months, Prabhupada gave Gour Maharaj first, second, and sannyas. Az első 6 hónapban Srila Prabhupada a Gour Maharájunknak adott első avatást, másodikat és szanyászt. And around that time, some property was donated for a temple in Orissa and Bhubaneswar. És kb. Ebben az időben történt, hogy Orissában, Bhubaneswarban egy birtokot adományoztak egy templom céljára. So Prabhupada, then he called for Gour Govinda, was his name. És akkor Prabhupada oda hívta a Govindát, ugye, Govinda Swamit. And he told him that I want you to go to Orissa and preach. És mondta neki, hogy azt akarom, hogy menjél Orisszába és prédikálj. And Gour Maharaj asked him, I said, I don't have any money for a ticket or for a place to stay or anything. Can you give me a little money? És Gour Maharaj kérdezte, hogy hát nincs semmi pénzem még egy vonatjegyre se, kaphatnék egy kis pénzt. Prabhupada said, no. Prabhupada mondta, hogy nem. And he said, well, Prabhupada, can you give me some books I can take with me to distribute? Prabhupada adnál egy pár könyvet, amit magammal vihetnék, hogy kiosszam őket. Prabhupada said, no. Prabhupada mondta, hogy nem. He said, Prabhupada, can you send some devotees with me? Akkor egy pár bakta esetleg eljöhetne velem? Prabhupada said, no. Nem. Prabhupada said, when I first went to America, I had no money, I had nothing, and Orissa is where you're from. És Prabhupada mondta neki, amikor én először elmentem Amerikába,
akkor nem volt semmi pénzem, és senkit nem ismertem. Te meg onnan vagy. So there's many things that happened. Sok minden történt. He came to Bhubaneswar. He had no place to stay. Eljött Bhubaneswarba a Gurdévánk, és nem volt hol laknia. They have dharmashalas in different parts of in the Dham where they allow sadhus to stay for free or for just a small amount of money. A dámokban vannak ilyen dharmasálák, ahol megengedik, hogy száduk ott lakjanak, vagy ingyen, vagy ilyen nagyon minimális összegért. And on the bank of the sacred lake in Bindusarovar in Bhubaneswar, there are two old, very ancient dharmashalas. És régi Bhubaneswar területén, a Bindusarovar tópartján, ott van két ilyen nagyon régi dharmasálák. Again, we were doing research about this. I visited those places. Amikor ezt kutattuk, akkor meglátogattam ezeket is. And he would go and stay in one dharmashala. They wouldn't charge me. They let him stay there. They let him stay there for a week or something. És akkor elment, ott lakott az egyik dharmasálában, hagyták, hogy egy hétig ott legyen kb. Then he had to go. Aztán el kellett mennie. So then he would go to the dharmashala next door. Szóval akkor átment a másik dharmasálába, And he would stay szomszédba. there until they told him you have to go. És ott lakott akkor egy hétig, addig, amíg el nem küldték. And then he would go back to the first dharmashala. És aztán visszament az elsőbe. And he did that for some time until they wouldn't let him stay any longer. És egy ideig ezt csinálta, aztán már nem engedték oda. During that time, he would go to the ancient temple of Ananta Vasudev, so deities of Jagannath and Balaram and Subhadra. Ez alatt az idő alatt járta az Ananta Vasudev templomba. Ők Jagannath, Baladev, Subhadra formája, ősi formája. So he would go there, and many pilgrims go there, and they buy prasadam for sadhus. És akkor oda járt, sok zarándok vesz ott praszádamot a száduknak. And he would do that. That was how he would get some prasadam. És akkor így kapott praszádamot, így evett. Around that time, he met a young man. His name was Shrutidhar. Ebben az időben valamikor találkozott ezzel a fiatal emberrel, akinek a neve Shrutidhar volt. Shrutidhar was very happy to meet this Vaishnav sannyasi. És Shrutidhar nagyon örült, hogy találkozott ezzel a Vaishnav sannyasival. And he started helping him. És kezdett neki segíteni. And they would go and beg a little bit of money, and then they would print little pamphlets about Hare Krishna. Mentek együtt, és koldultak egy kicsit, kaptak valami pénzt, akkor nyomtattak ilyen kis pamfletteket a Hare Krishna mantráról. And Shrutidhar would give him rides on the back of his bicycle. És Shrutidhar mindig vitte a Gurdévánkat a biciklije hátulján. And he used to call Govinda, sir, yes sir. És uramnak hívta, szóval igen uram. So after the dharmashalas wouldn't let him stay any longer, he stayed a little while in one tea stall. Miután a dharmasálákban már nem lakhatott, egy ideig ilyen kis teás üzletekben lakott, ez talán ha Indiában voltatok. And then they donated some property. Then Prabhupada told him he should stay on the property that had just been donated. Aztán mondta neki Prabhupád, hogy lakjon ott azon a birtokon, amit templomnak adományoztak nekünk. That property at that time, nobody would go out there. There were tigers there. There were wild elephants there. There were scorpions and cobras. De ez a terület abban az időben, ez olyan volt, hogy ott voltak tigrisek, vadelefántok, skorpiók, kobrák. Senki nem ment The oda. only people who were out there were gundas, thieves. Aki oda ment, az csak tolvaj volt, vagy ilyen gundák, ilyen rablók. But Prabhupada told him to go there, so he went. De hát Prabhupád azt mondta neki, hogy menjen oda, úgyhogy oda ment. There was no place for him to stay. Ott ugye nem volt hol laknia. And like the next day, Shrutidhar came to get him on the bicycle. És másnap jött Shrutidhar, hogy üljön a biciklijének a hátuljára. And he found that Govinda Swami was staying in a tent with some road workers who were building National Highway number 5. És akkor Shrutidhar azt találta, hogy Govinda Swami
az útépítőkkel lakik egy sátorban, akik az ötös nemzeti autópályát, 5-ös számú autópályát építették ott. I don't know so much about Hungary. Nem tudok olyan sokat Magyarországról. Maybe the road workers here are very educated and cultured, high-class people. Lehet, hogy az itteni útépítők nagyon művelt, magasrendű személyek. But in Orissa, they're not. De Orisszában ez nem így van. They're not vegetarian. Nem vegetáriánusok. They smoke, they drink alcohol. Általában isznak és cigiznek. They say bad words. És káromkodnak. And Shrutidhar saw that the sannyasi was staying with those road workers. És Shrutidhar látta, hogy ez a szannyászi ezekkel az útépítőkkel lakik. I heard this story personally from Shrutidhar. Ezt személyesen Shrutidhartól hallottam. And he told me, he said, Sir, how can you stay with these road workers? Hát uram, hogyan tartózkodhat ezekkel az útmunkásokkal? And with tears in his eyes, Guru Maharaj said, no, this is very good. This is what my Guru Maharaj sent for me. És a Guru Maharajom könnyekkel a szemében mondta, hogy nem, ez nagyon jó. Ezt küldte nekem a Guru Maharajom. He always had the sense that Srila Prabhupada was there and taking care of him. Mindig úgy érezte, hogy Srila Prabhupada ott van és vigyáz rá. So, there were some villages in that area, and Govinda Swami started giving some classes. Voltak valami kis falvak ezen a területen a közelben, és akkor Govinda Maharaja elkezdett ott leckéket tartani. Wild area. Elég vad volt a környék. I talked to one of those villages. Beszéltem az egyik ilyen falusi valonnan. Guru Maharaj used to become very ecstatic and just he would speak for hours in Krishna Katha. És ő azt mondta nekem, hogy Guru Maharaj van, hogy nagyon extatikussá vált, és órákon keresztül beszélt Krishna Kathát. And one night he finished speaking and he'd been sitting for many hours and a cobra had crawled up onto his lap. És egyik este órákig beszélt, és nem vette észre, hogy egy kobra felmászott az ölébe. And he was so absorbed in speaking Krishna Katha, he didn't notice. Annyira el volt merülve abban, hogy a Krishna Kathát mondta, hogy nem vette észre ezt. And when he got up to finish, the cobra fell off of his lap. És amikor felállt, hogy befejezte, akkor leesett a kobra az öléből. That's the kind of place that it was. Ilyen volt a hely, ahol volt. There's many stories. I'm keeping this very, very short. Sok-sok történet van róla, ezt nagyon röviden fogom csak most. When Guru Maharaj wanted to take sannyas from Prabhupada, I'm going back a little bit now. Kicsit visszamegyek most, amikor Guru Maharaj szannyászt akart elfogadni Srila Prabhupádától. Some of the older devotees were a little upset and they went to Prabhupada and said, Prabhupada, how can he take sannyas? He's a new man. Az idősebb bakták mentek akkor Srila Prabhupádához, és kérdezték tőle, hogy hát Prabhupád, hogy adhatsz neki szannyászt, ő egy új személy. And Prabhupada told them, he's a devotee from birth, you're a new man. És Prabhupádnak az volt a válasz a számukra, hogy a születése óta bakta, ti vagytok az új emberek. And Prabhupada gave him sannyas. És Prabhupád szannyászt adott neki. So then, Guru Maharaj, he wrote to Srila Prabhupada, and they had many exchanges of letters. I collected all the letters from Prabhupada and Guru Maharaj, and we produced them in another different book that we made. Egy másik könyvben összegyűjtöttük ezeket, Prabhupád és a Guru Maharajunk levelezését, a különböző leveleket, amiket írtak egymásnak. So we wrote 3 books about Guru Maharaj. Szóval igazából 3 könyvet írtunk Guru Mahaраjunkról, ez az egyik. One was Gopal Jew, the beloved deity Gour Govinda Swami, about the family deity. Az egyik a Gopágyú volt, aki a családi murtiról, Gopágyúról szólt. The second was When Good Fortune Arises, which is in Hungarian. A második ez amikor a jó szerencse felvirrad, ami megvan magyarul is online. And the third was a book called My Revered Spiritual Master. A harmadik pedig egy olyan könyv, amelynek az a címe, hogy Mélyen tisztelt lelki tanítómesterem. Which is
all the different things that Govinda Maharaj said about Srila Prabhupada and their exchanges and their letters back and forth. Ami összegyűjti azokat a dolgokat, amiket Govinda Maharaj beszélt Srila Prabhupádáról, és tartalmazza a levelezésüket. So in 1974, Prabhupada went to Kumbh Mela in Allahabad. 74-ben Prabhupád elment a Kumbh Mélára Allahabadba. And Govinda Maharaj went there to see Srila Prabhupada. És Govinda Maharaj elment oda találkozni Srila He Prabhupádával. traveled with some of the devotees. Ott utazott a baktákkal. I later spoke with one of those devotees and they said, we were on the train and there was a strange Indian sadhu. Szóval baktákkal utazott, és később beszéltem az egyik baktával, aki ott volt. És ő azt mondta nekem, hogy vonattal mentünk, és volt egy ilyen furcsa indiai száru. He had no seat on the train. Nem volt ülése a He vonaton, was just sitting on his suitcase and he was just chanting Hare Krishna constantly. és csak ült a bőröngyén, és folyamatosan a Hare Krishnát mondta. And I didn't realize that was Gaur Govinda Swami. És akkor nem tudtam, hogy ez volt Gaur Govinda Swami. So Srila Prabhupada invited Prabhupada, Guru Maharaj invited Srila Prabhupada to come to Bhubaneswar. This is 1977. I said 74. This is 1977. Ez most már 77, és Gaur Govinda Maharaj meghívta Srila Prabhupádát Bhubaneswarba. And Prabhupada agreed. És Prabhupád beleegyezett. So Gaur Govinda Maharaj wanted to make things nice for Srila Prabhupada. Gaur Govinda Maharaj szerette volna szépé varázsolni a dolgokat Srila Prabhupád There was számára, no electricity on the property. de nem volt áram a birtokon, There was no buildings. nem voltak még épületek, So they made a mud hut for Prabhupada. így aztán készítettek Srila Prabhupádnak egy And agyagházat. somehow he convinced the city to bring some electricity so that Srila Prabhupada could do his translating work. És valahogy sikerült meggyőzni a városi hivatalnokokat, hogy adjanak nekik elektromosságot, áramot, hogy Srila Prabhupád tudja folytatni ott a szolgálatát. And they dug a well for water. És kutat is ástak, hogy legyen víz. There was no toilet. They would go to the nearby fields to do their business. Még nem voltak mosdók, hanem a WC-re, a közeli mezőkre jártak. So when Srila Prabhupada came, this was like in late January of 1977. Amikor Srila Prabhupád eljött végül, ez 77. január vége fele volt. He came with a large group of devotees. Nagy csoport baktával érkezett. And the devotees, they saw the property and said, Prabhupada, this is not good. You can't stay here. A bakták meglátták ezt a helyet, és mondták Prabhupádnak, hogy Prabhupád, ez nem jó, hát itt nem And maradhatsz. they made some arrangement for Prabhupada to stay in the state guest house in downtown Bhubaneswar. És elrendeztek egy helyet Srila Prabhupádának a Bhubaneswar központjában lévő hát ilyen micsoda? Vendégházban, igen. But Prabhupada said, nem. I want to stay in the house my child Gaur Govinda built for me. És Prabhupád mondta, hogy nem akarok ebben a hivatalos vendégházban lakni, hanem abban a kis házban fogok lakni, amit a gyermekem Gaur Govinda épített nekem. They made a little screen. Prabhupada would take like a bucket shower from the well. Így eltakartak egy kis területet, és akkor Srila Prabhupád ott fürdött vödörből. And Prabhupada stayed there for 17 days. És Prabhupád 17 napig ott volt. On Nityananda Trayodasi, Prabhupada laid the foundation stone for the temple there. És Nityananda Trayodasin Prabhupád letette az alapító kövét a templomnak. And one day, Prabhupada used to walk around the property every morning. És Prabhupád minden reggel körbesétálta a birtokot. And one morning, Prabhupada told the devotees, he said that one day this place will become the center of Bhubaneswar.
És Prabhupád azt mondta a baktáknak, hogy egy napon ez a hely lesz Bhubaneswar központja. The devotees were looking around. It's just a jungle. There's nothing. Wild tigers and elephants. Seriously, to this day, there's a wild elephant preserve about a 20-minute walk north of the temple. Bakták így néztek körül, mert tényleg egy olyan hely volt, ahol tigrisek voltak, vadelefántok, és még ma is a Bhubaneswari templomtól körülbelül egy 20 perc sétára van egy ilyen vadelefánt rezervátum. Tehát ez még ma is ott van. Tehát bakták így néztek körül, hogy ez lesz a központ. So when Prabhupada said this will become the center of the city, they were kind of, yeah, sure, right. Amikor Prabhupád mondta, hogy ez lesz a város központja, akkor a bakták mondták, hogy aha, igen, persze. But you know today, that center, that Bhubaneswar place, that's the fastest growing part of Bhubaneswar today. It's become like the center of the city. Prabhupada's predictions come true. De mára Prabhupád jövendőlése valóra vált, és ez a terület, ez Bhubaneswarnak a leggyorsabban fejlődő része. And Prabhupada told Gour Maharaj, he said, this is the place of Guru. I want you to install deities of Krishna Balaram, Gaur-Nitai, and Jagannath Baladi Subhadra. So Guru is present in three forms, Nitai, Balaram, and Baladi. Srila Prabhupád azt mondta Gurudévánknak, hogy ez a Guru helye, ez a templom, és ezért azt szeretném, hogy amikor majd beavattok multikat, akkor avassatok be Gaur-Nitájt, Krishna Balarámot és Jagannath Baladev Subhadrát, hogy Sri Guru mind a három oltáron ott legyen az Úr Nityananda, az Úr Balarám és az Úr Baladev képében. That was Srila Prabhupada's last founded project. Ez volt az a projekt, amit Srila Prabhupád utolsónak alapított. And the fact that Prabhupada stayed there for 17 days is like unheard of. És az a tény maga, hogy Srila Prabhupád ott 17 napig ott maradt, az hallatlan volt. In 1977, Srila Prabhupada had so many temples all over, he didn't stay anywhere longer than 2 or 3 days. 77-re Srila Prabhupádnak már olyan sok temploma volt, hogy egyetlen helyen sem maradt tovább 2-3 napnál. But he stayed there for 17 days. De Bhubaneswarban 17 napig volt. One day, as he was going on a walk around the property, he stopped. Some of the devotees, they remember this. Egy napon, ahogy sétált körbe a birtokon, megállt, ezt a bakták, akik ott voltak, ők emlékeznek erre. He took his cane, Prabhupada hit it on the ground 3 times. And Prabhupada said 3 times, I put all my mercy here, I put all my mercy here, I put all my mercy here. Prabhupád megállt, és a botját 3-szor a földnek ütötte nagyon erősen. És 3-szor mondta, hogy az összes kegyemet ide teszem, az összes kegyemet, az összes kegyemet. Around that time, he would call our Gour Maharaj to the hut and speak with him privately. Ebben az időben hívta magához a Guru Maharajunkat az agyakházba, ahol lakott, és bensőségesen beszélt vele. And there were many confidential talks. Gour Maharaj, I personally tried sometimes. I was Gour Maharaj's personal servant for some time. And sometimes on some very private, intimate times, I would ask him what was spoken about, but he wouldn't tell. Nagyon sok bensőséges témáról beszéltek. Én személyesen is megpróbáltam erről kérdezni a Gurudévámat, amikor a személyes szolgájaként cselekedhettem. Voltak olyan idők, amikor ilyen nagyon meghitt helyzetben voltam vele, és többször megkérdeztem erről, és sosem mondott róla semmit, tehát ezt nem akarta elmondani. They were very intimate, esoteric things. De nagyon bensőséges, ezoterikus dolgokról beszéltek. But Gour Maharaj spoke about a few of them. De egy pár dologról beszélt Gour Maharajunk. And he said that one day, Prabhupada called for him, and he pointed out the door at all the Western devotees who were there. Egy napon, azt mondta, hogy egy napon Srila Prabhupád hívatta, és akkor kimutatott az összes nyugati baktára az agyakházon kívül. And Prabhupada said, they all have problems. És azt mondta
Prabhupáda Gurudevánknak, hogy nekik mind vannak problémáik. They will not stay. Ők nem maradnak majd But itt. I want you to stay. De azt akarom, hogy te itt maradj. And he told them, you tolerate, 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 cooperate. És azt mondta neki, toleráld, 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 és működj velük együtt. Something that Guru Maharaj repeated to us many times. És ez valami, amit a Guru Maharajunk nagyon sokszor elismételt nekünk. And Prabhupada one day told him, he said, I want you to accept disciples. És egy napon Prabhupád mondta neki, hogy azt akarom, hogy fogadj el tanítványokat. And Guru Maharaj said, no, Prabhupada, I don't want to be the head, I want to be the tail. És a Guru Maharajunk azt válaszolta, hogy nem, Prabhupád, én nem szeretnék a feje lenni ennek, én a farka szeretnék lenni, tehát hogy nem akarok elől lenni, hanem hátul. Prabhupada said, I want you to be the head. És Prabhupád mondta, hogy de én azt akarom, hogy a feje legyél. And so later, after Prabhupada left, maybe in 1985, Govinda Maharaj began to initiate disciples. És akkor jóval később, miután Prabhupád már eltávozott, azt hiszem, hogy 85 körül a Gurudeván kezdett avatni tanítványokat. One of the first devotees he initiated was Shrutidhar, Az egyik első bakta, akit felavatott, a Shrutidhar volt, who became Sachinanda. aki Sachinanda lett. And he initiated a number of his students from his high school teaching days. És jó pár korábbi tanítványának, diákjának avatást adott. Prabhupada gave him 3 primary instructions. Prabhupád 3 nagyon fontos utasítást adott neki. So I want you to preach in Orissa and do padayatra. Azt mondta, hogy azt szeretném, ha prédikálnál Orisszában és pádajátrát végeznétek itt. Preach to the villagers. Hogy prédikálja a falusiaknak. I want you to translate Srimad Bhagavatam, my Bhagavatam, from English into Odia. Szeretném, ha lefordítanád a Srimad Bhagavatamot, az én Bhagavatamomat, Odiára, angolról. And the third instruction he gave me, I want you to travel all over the world and preach to the Western devotees. A harmadik utasítás pedig az volt, hogy azt szeretném, hogyha prédikálnál az egész világon, utaznál az egész világon, és a nyugati baktáknak prédikálnál. So it's a long story. I'm skipping a lot of things. Egy hosszú történet, egy csomó mindenen átugrok. In 1985, the GBC decided they wanted him to be an initiating guru. 95-ben végül a GBC hivatalosan mondta, hogy azt akarják, hogy avató guru legyen. And he started traveling. És elkezdett utazni. When I first heard about Gour Maharaj, that was in 95? 85. 85. You said 95. Okay, szóval, hogy 85-ben. I first heard about Gour Maharaj in 1991. Én 91-ben hallottam először Gour Maharajról. And there was one Prabhupada disciple who I was good friends with. Volt egy Prabhupád tanítvány, akivel jó barátok voltunk. One day I went to see him. Egy nap elmentem meglátogatni. And he said, oh, Gour Govinda Maharaj is coming. És mondta, hogy jön Gour Govinda Maharaj. I said, who is that? Kérdeztem, és az ki? He said, you haven't heard of him? Még nem hallottál róla? No. He said, oh, he's very controversial. Mondta, hogy ő nagyon ellentmondásos. Some people say he should be the next Acharya after Prabhupada, and some people say he should be kicked out of the movement. Van, aki azt mondja róla, hogy ő neki kellene lennie a következő ácsájának Srila Prabhupád után. Van, aki viszont szeretné kirúgni őt az iszkomból. Oh, I want to meet him. Vele tényleg szeretnék találkozni. So many stories. Sok-sok történet van. I got a chance to travel with Gour Maharaj. Megkaptam azt a lehetőséget, hogy egy kicsit utazhattam vele. And I saw that even after he would fly for like a 14-hour long journey, és láttam, hogy ha 14 órán keresztül repült, he would arrive, take bath, and the first thing he would do before he took rest, before he took prasadam, he would sit down and translate Prabhupada's Bhagavatam. Láttam, hogy
Megérkezett, lezuhanyzott, és az első dolog, amit csinált, még azelőtt, hogy pihent volna, prasztálamot fogadott volna el, bármi más csinált volna, hogy leült és Prabhupád Bhagavatamjából fordított. He had a certain quota that he would do every day, no matter if he slept, if he'd ate, or taken a bath, he would translate every day an hour or two Prabhupád's Bhagavatam. Meg volt a kvótája, és bármi is történt, hogyha nem evett, nem aludt, nem csinált semmi mást, de a Bhagavatamból mindig fordított. Megcsinált azt az 1-2 órát. Traveled different places in the world. És utazott különböző helyekre a világban. He attracted many Western devotees who came to Bhubaneswar, myself included. Sok nyugati baktát vonzott, és ők eljöttek Bhubaneswarba, magamat is beleértve. I'm just making things very short. És megint rövidítek. Then in 1996, Gour Maharaj went to he was also a GBC member. Gour Maharaj went to Mayapur to attend the GBC meetings. És 96-ban elment Mayapurba a GBC gyűlésekre. It was the year of Srila Prabhupada's centennial. Ez Srila Prabhupád centenáriumi éve volt. And it was February 2nd, the day of Srila Bhaktisiddhanta Saraswati's appearance day. Ez február 2-a Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur megjelenési napja. Let me back up a week before that. Na most egy héttel ezelőtt Gour Maharaj was in Bhubaneswar, and he told some devotees privately, he said that he mentioned Srila Bhaktisiddhanta, just as Srila Bhaktisiddhanta was feeling disgusted and left this world early, I'm also thinking to leave early. Szóval egy héttel ezelőtt, illetve azelőtt, Govinda Maharaja említette egy pár tanítványának, hogy ugyanúgy, ahogy Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur meggondorodott ettől a világtól, és idő előtt elment, én is arra gondolok, hogy el kellene talán mennem. So but first, I want to go to Godaigiri and ask Gopal what he wants me to do. De mondta, hogy de először el szeretnénk menni Godaigiribe, és megkérdezni Gopált, hogy mit szeretne, mit csináljak. He went to Godaigiri, and we don't know what happened. Elment Godaigiribe, és nem tudjuk, hogy mi történt, hogy mit beszélt Gopállal. But when he was there, he spoke to his older cousin, Ganashyamgiri. De az idősebb unokatestvérével, Ganashyamgirivel viszont beszélt. Who had recently given Gopal and the property to Gour Maharaj and ISKCON to build a temple. És Ganashyamgiri volt az, aki Gopált és Gopál templomát átadta a Gour Maharajnak és az ISKCONnak, hogy építsenek egy nagyobb ISKCON templomot neki. And Gour Maharaj told Ganashyam, Gopal is pleased with you that you donated him. You'll see the opening of the temple, but I won't see it. És Gour Maharajunk azt mondta Ganashyamnak, hogy Gopál elégedett veled, hogy oda ajándékoztad őt az ISKCONnak, és ezért te fogod látni majd az ISKCON templom megnyitását, megnyitóját, én viszont nem fogom már látni. And Ganashyam said, how is it possible? I'm older than you. You'll see. És Ganashyamgiri mondta neki, hogy hát ez meg hogy lehet, én idősebb vagyok nálad, fogod te is látni. And Gour Maharaj said, no, you'll see the opening, but I won't. És Gour Maharaj mondta neki, hogy nem, te fogod látni, de én nem. Then he came back to Bhubaneswar and he signed over his bank account to the temple president. Visszajött Bhubaneswarba, és átírta a saját nevéről a templom prezident nevére a bankszámláját. He gave a lecture on Nityananda Trayodasi Day. Aztán leckét tartott Nityananda Trayodasi napján. He went to Mayapur. Elment Mayapurba. And on that day of Srila Bhaktisiddhanta's appearance day, és azon a napon, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur megjelenési napján, which was Prabhupada's centennial year, ami Prabhupád centenáriumi évében volt, he wrote his last diary offering. Aznap megírta az utolsó naplóbejegyzését. He said, Dear Gopal, please give me like-minded association. És azt mondta, hogy kedves Gopál, kérlek adjál nekem
társulást hasonló gondolkodású baktákkal. He attended the GBC meetings. Látogatta a GBC találkozón. And later in the day, 2 senior Matajis requested to have a meeting with him. És a nap későbbi részében 2 idős Mataji tanítvány, Mataji bakta eljött találkozni vele. I later met with those ladies and interviewed them. Később találkoztam ezekkel a Matajikkal, meg interjút készítettem velük. They spoke with Dr. Rupa Kapoor, Prabhupada's disciple, who is Gour Maharaj's dear friend. Beszéltek Bhakta Rupa Prabhuval, Srila Prabhupád tanítványával, aki a Gour Maharajnak egy nagyon kedves barátja volt. And Bhakta Rupa made arrangements for them to meet with Gour Maharaj, and Bhakta Rupa was there in the room. És Bhakta Rupa Prabhu volt az, aki elrendezte, hogy találkozhassanak a Matajik a Gour Maharajunkkal, és ő maga Bhakta Rupa Prabhu is ott volt. They had a question for Gour Maharaj. Egy kérdésük volt Gour Maharajhoz. That why did Chaitanya Mahaprabhu stay in Jagannath Puri? Az volt a kérdésük, miért lakott Chaitanya Mahaprabhu Jagannath Puriban? Why didn't he stay in Vrindavan or maybe in Mayapur? Miért nem Vindavanában vagy Mayapurban talán? And Gour Maharaj became very ecstatic. És Gour Maharaj extázisba esett. And he told a story which he told here in Budapest. És azt a történetet mesélt el, amit itt Budapesten is elmesélt. The year before Gour Maharaj left this world in 1995, he came to Budapest and he gave a talk at the Rath Yatra. Azelőtt az év előtt, hogy Gour Maharajunk elment, idejött 95-ben a Ratha Yatra ideje alatt. And Srila Shivaram Maharaj personally translated for him. És Srila Shivaram Maharaj személyesen fordított neki. I have a few photos some devotees gave me. Vannak fényképeim erről az időről, amit baktáktól kaptam. And he told a story that some of you may have heard. It's a story of the first Rath Yatra when Krishna returned to Vrindavan from Dwarka. És azt a történetet mesélte el, hogy hogyan volt az első Ratha Yatra, hogy Krishna hogyan tért vissza Vrindavanába. Krishna was very eager to return to Vrindavan and see Radharani and the gopis. Krishna nagyon szeretett volna visszatérni Vrindavanába, hogy találkozhasson Radharanival és a But gópikkal. when Krishna arrived in Vrindavan and he saw the ecstatic feelings of separation that they had for him and how they were dying in separation, De amikor Krishna megérkezett Vrindavanába, akkor látta az extatikus elkülönítési érzéseiket a Brijbásziknak, és azt, hogy szinte haldoklanak a tőle való elkülönülésben. Krishna became so deeply moved that he became ecstatic. És Krishna ettől, Krishnára ez olyan mély hatással volt, hogy extatikussá vált. And seeing the separation of Radharani, something happened to him. És látva Radharani elkülönülését, valami történt Krishnával. And Krishna's eyes became very big. Krishna szemei nagyon tágra meredtek. And his hands and legs shrunk inside of his body. A karjai és a lábai pedig beletömörültek a testébe. Behúzódtak. And a big smile came on his face. És hatalmas mosoly jött ki az arcára. The form of Jagannath. És ez a Jagannath Which formája. Guru said is Mahabhav Prakash, or the manifestation of the greatest ecstasy. Amiről Gour Maharajunk mindig Mahabhav Prakásként beszélt, vagyis a legnagyobb extázis formájaként. So this was the meeting of Radharani and Krishna in Vrindavan. Tehát ez Radharani és Krishna találkozása Vrindavanában. And Guru Maharaj on that 2nd of February 1977 in Mayapur was telling the same story to these 2 senior ladies. És a Gour Maharajunk 1977. február 2-án ugyanezt a történetet mesélte el ennek a 2 idősebb Matajinak. When I spoke with them later, the 2 ladies had slightly different remembrances. Amikor később beszéltem velük, a 2 hölgy különbözőképpen emlékezett az eseményekre. One of them told me that tears were coming to his eyes and he was starting to shake. Az egyik őjük azt mondta, hogy könnyek jelentek meg a Gurudévánk szemében, és elkezdett reszketni.
And the other said that his voice became choked up. A második pedig azt mondta, hogy a hangja kezdett elcsuklani. In any case, he got to that part of the story where Radha and Krishna again have eye-to-eye union. Minden esetre addig jutott a történetben, hogy Ráda és Krishna meglátják egymást, találkoznak a szemükön keresztül. And then he told them, I'm sorry, I can't speak anymore. És akkor azt mondta nekik, hogy bocsánat, de most nem tudok tovább beszélni. And they left. És kimentek. And Gour Maharaj turned, there's a few devotees in the room, and he told them, hey, kirtan kora, do kirtan. És akkor Gour Maharaj azokhoz a baktákhoz fordult, akik ott maradtak a szobában, és mondta nekik, hogy kirtankora, kirtanozzatok. És kezdtek Hare Krishnát énekelni. And Gour Maharaj, he would always travel with a picture of Gopal, Radha Gopal. És a Gour Maharaj mindig Gopaljú, Ráda Gopál képével utazott. He took that picture of Gopal and he looked at it. Fogta ezt a képét Gopálnak, ránézett. And he called out Gopal. És mondta, hogy Gopál. That was the last words that he spoke. És az volt az utolsó szava. And he closed his eyes. És akkor becsukta a szemét. The devotees became very disturbed. És akkor a baktákat nagyon mélyen megzavarta ez. Bhakta Rupa Babu, who has been my roommate for the last over 20-25 years. Bhakta Rupa Prabhu, akivel egy házban lakik a férjem már több mint 25 éve. He ran out to get a doctor. Ő kiszaladt, hogy orvost hívjon. There was one devotee doctor, who actually was my doctor after some years. His name was Damodar Swarup Prabhu, devotee. Van egy bakta orvos, aki az én orvosom is volt abban az időben, Damodar Swarup Prabhu. Damodar Swarup Prabhu's parents are both disciples of Srila Bhaktisiddhanta. Mind a két szüleje Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur tanítványa. He has a PhD in Ayurvedic medicine. Ajurvédikus orvoslásból doktorizott. Damodar Swarup got a gold medal from the World Health Organization for successfully treating AIDS patients. He's a very good Ayurvedic doctor. Damodar Swarup Prabhu a világ egészségügyi szervezetétől kapott egy ilyen aranyérmet azért, mert sikeresen tudott AIDS-es betegeket kezelni. Nagyon jó doktor. And I interviewed him later on. És később belekészítettem interjút. And he told me, he said that when I came there and I took his pulse, he was still present. És azt mondta nekem, hogy amikor bejöttem először, és megnéztem a pulzusát, akkor még mindig ott volt. A gódévánk. És mondta, hogy a pulzusa alapján semmi baja nem volt. És egy pár perc múlva megint megnéztem a pulzusát, és addigra már elment. Damodar told me, he said, I've been an Ayurvedic doctor my whole life. I've seen a lot of people leave their body. És Damodar azt mondta nekem, hogy egész életemben ajurvédikus orvos voltam, nagyon sok embert láttam eltávozni. But I've never seen anything like this. És mondta, hogy ilyet még sose láttam. He said there was no medical reason for him to leave. Mondta, hogy nem volt semmilyen orvosi oka annak, hogy elmenjen. He said, but on his body were all the symptoms of Ashtasatvikara Bhava, all the symptoms of divine ecstasy. Viszont a testén azt a szatvikára báv, az extázis összes tünete ott volt. He said he became ecstatic and just left his body. Csak extatikussá vált és elhagyta a testét. I've never seen anything like it. Még sose láttam ilyet. And I was there in Mayapur that day. Én ott voltam Mayapurban aznap. And a group of us, we took Gour Maharaj's body back to Bhubaneswar. És aztán egy csoport istentestvéremmel visszavittük Gour Maharaj testét Bhubaneswarába. I was one of the devotees who lowered Gour Maharaj's body
into the ground and we put him in samadhi. Én voltam az egyik, aki segített leengedni Gour Maharaj testét a földbe, amikor szamádiba tettük. We drove him from Mayapur to Gour, and it was maybe 48 hours after he'd left his body. Kb. Olyan 48 órával azután volt ez, hogy elhagyta a testét, ugye Mayapurból Orisszába vezettünk. And his body was completely loose like a rag doll. There was no rigor mortis. És a testén nem volt rigor mortis, tehát hogy nem volt ez a halálmerevedés, hanem teljesen laza volt a teste. It was soft. Someone had told us later that that's a symptom of a Mahabhagavat when they leave, because most people see the Yamadutas and they get rigor mortis, but someone who's on that platform, they don't. Valaki azt mondta nekem, hogy ez annak a jele, hogy valaki egy Mahabhagavata volt. Mert általában az történik az emberekkel, hogy amikor meglátják a Yamadutákat, akkor merevedik meg a testük, és akkor van ez a rigor mortis, ez a halál merevedés. It's quite an extraordinary person. Elég különleges személy volt. I'd like to just show you a rare video clip from 1985 in Paris, France. Gour Maharaj first went there. He's so skinny. This is the way he looked when he first met Srila Prabhupada. Szeretnék 95-ből mutatni nektek egy ritka videó részletet, amikor Gour Maharaj még olyan sovány, mint amilyen mindig is volt, például amikor Srila Prabhupáddal is találkozott. This is 3 minutes. I don't know if it has subtitles. We'll do the best we can to translate it. What happens when the physical presence of the Guru is absent? Somebody's asking me a question. But his instructions are there. Hogy az utasításai ott vannak. Valaki kérdez egy kérdést arról, hogy amikor a Guru már nincs ott, és akkor az a válasz eddig, hogy az instrukciói még mindig itt vannak. Does this show subtitles? Is there any problem? I don't know. No, there's not. You don't know. Oh. Don't know then. Okay. So there may not be, okay. So I may need to ask you. His instructions, Bapu, Rupa, Bani, Rupa. Is Guru means pure devotee. Guru means a dear devotee. Guru azt jelenti, hogy egy kedves baktája. Vaishnava. Krishnának egy Vaishnava. Guru means a pure devotee, intimate, very intimate, associate. Guru azt jelenti, hogy egy tiszta bakta, nagyon bensőséges társa. Az Úr Krisnának nagyon bensőséges társa, lelkitanító mester. When he is physically present, that is his presence is here. But when he When he's physically present, his presence is here. Hogy amikor fizikailag itt van, akkor jelen van. that means approach Lila. But when he leaves, He disappears. Amikor elmegy, akkor pedig ez az aprakata lila, akkor eltűnik. At that time, one should not think that Guru is not there. De akkor nem szabad azt gondolnunk, hogy nincs ott. He's always. Mindig ott Can you van. say Krishna is not there? Can you see that? Krishna is always there. Krishna mindig ott van. Krishna is always there. Krishna mindig ott van. Krishna is always there. If you have eyes, you can see Krishna. Krishna mindig ott van, és ha van szemed, akkor képes vagy látni. I've already spoken. Hogy ezt már mondtam, hogy Krishna mindig ott van. I have bhakti chakshu. I have devotion. I have Krishna prem. Then you can see Krishna everywhere.
hogyha ott van az a bhakti csaksú, hogyha megvan az odaadás szemei, megvannak neked, akkor látod, hogy Krishna mindig jelen van. Akkor oda nézel és látod Krishnát. Bárhova nézel, látod Krishnát. Prahlad Maharaj látta Krishnát egy oszlopban is. De his father couldn't. De az apja nem látta. És Bhagavad Gitában Krishna mondja, Tasyaham naponasyami. He always sees me, I always see him. Hogy én mindig látom őt, ő mindig lát engem. Ez egyik kedvenc vers. Same the spiritual master is always there. Úgy hasonlóképpen a lelki tanítómester mindig ott van. Ne gondoljátok, hogy amikor fizikailag nincs ott, akkor nincs ott. Ő akkor is jelen van. Mindig ott van. Hogyha kifejleszted szeretetet, hogyha kifejleszted azokat a lelki szemeket, akkor képes vagy látni. Beszélhetsz hozzá. It's also present in his teachings in the book. És a tanításaink keresztül, a könyveken keresztül is jelen van. He's present in his instructions. És hogy jelen van az utasításaiban. Érted? So I want to stop there. Itt most szeretnénk megállni. Sorry, we've gone a little later than I wanted. But if anybody has any questions or comments or anything, we can try to answer. Kicsit hosszabbra sikerült, mint azt terveztem, de ha van valakinek kérdése vagy hozzáfűzése, azt most meg lehet tenni. Vagy pedig csak, ha valami gondolatok támadt arról, amit beszéltünk, amit hallottunk együtt. Krishna Kunda often tells me that she was here in Hungary in 1995 when Gour Maharaj came, but she was on traveling Sankirtan and she wasn't able to come and see him. Nobody can. You want me to translate this? Hogy én mindig mondom a férjemnek, hogy hát igazából mindig azt mondom neki, hogy nem volt Adikáron találkozni Gurdevánkkal, mert én itt voltam 95-ben, amikor jött, és utazón voltunk, és mi nem mehettünk. Does anybody have anything? Most nem tudom, miért mondtam. Van valakinek valamilyen erről? I can tell you some other story then, perhaps. Akkor lehet, hogy még egy történetet elmondok. Gour Maharaj, it's a long story, but he gave me initiation in 1993. Hosszú történet, de én 93-ban kaptam Gour Maharajtól avatást. I don't know why, but somehow he seemed to like me. Nem tudom miért, de úgy tűnt, hogy szeret engem. And one day, Gour Maharaj was in a New York temple. És egy napon Gour Maharaj a New Yorki templomban volt. And his personal servant, Shrutidhar Sachinandan Prabhu. És a személyes szolgája, Shrutidhar Sachinandan Prabhu. Had to use the bathroom. Elment mosdóba. So I was alone with Gour Maharaj. És így egyedül maradtam Gour Maharajjal. And Gour Maharaj started speaking to me personally. És Gour Maharaj ilyen személyesen kezdett el beszélni hozzám. He told me there are three things that are very important to me. És azt mondta nekem, hogy 3 dolog van, ami nagyon fontos számomra. And I could understand he was sharing something he wanted me to put in my heart, keep.
És megértettem, hogy ez most olyan dolog, amit megoszt velem, amit szeretné, hogyha a szívembe tennék. So the first thing is that I want to preach to the devotees. Az első dolog, mondta, az az, hogy a baktáknak szeretnék I prédikálni. want to preach to the preachers. A prédikátoroknak szeretnék prédikálni. He said it causes me great pain when I see the preachers falling down and going away. Azt mondta, hogy nagyon nagy fájdalmat okoz nekem az, amikor látom, hogy akik prédikálnak, azok leesnek és elmennek. And the second thing is I want to show that everything is in Srila Prabhupada's books. A második dolog az az, hogy szeretném megmutatni, hogy minden benne van Srila Prabhupád könyveiben. And that those people who say that Srila Prabhupada only gave ABC, I want to make them mum. I want to shut them up. És azokat, akik azt mondják, hogy Srila Prabhupád csak az ABC-t adta a könyveiben, azokat el szeretném hallgattatni. And the third thing is I want to show that everything is in Prabhupada's ISKCON society. És a harmadik dolog az, hogy meg szeretném mutatni, hogy minden benne van Srila Prabhupád közösségében, And these az people ISKCON-ban. who say that ISKCON is just a Kanishya society, I want to show them that you don't have to leave ISKCON, you can get everything in ISKCON. És vannak olyan emberek, akik azt próbálják mondani, hogy az ISKCON-ban nem lehet megkapni a legfelsőbb dolgot, csak ABC-t, azokat szeretném elhallgattatni, és megmutatni nekik, hogy mindent meg lehet kapni az ISKCON-on belül. Those were three very intense desires in his heart which were governing his life. Ez három olyan nagyon mély vágya volt a szívében, amelyek irányították az életét. When we wrote this biography about him, I decided to title it When Good Fortune Arises. Amikor ezt az életrajzot megértük róla, akkor úgy döntöttem, hogy ezt a címet adjuk neki, hogy amikor a jó szerencse felvirad. Not the story of Gour Govinda Swami or this or that. Nem úgy hívjuk majd, hogy Gour Govinda Maharaja története, vagy valami hasonló. Because we wanted to allow the readers the dignity to meet him on their own. Mert szerettük volna azt a méltóságot megadni az olvasóknak, hogy saját maguktól találkozhassanak vele. And one thing that I found throughout his life and my research on him, as well as in his teachings, was this principle about good fortune. És amit találtam az életével kapcsolatos kutatómunkám során, az az volt, hogy ez az elv, hogy a jó szerencse felviradása, ez az elv, ez jelen volt az életében. When people would ask him how to find guru, Amikor az emberek kérdezték tőle, hogy találjak lelki or tanítómestert, how to come close to guru, vagy hogyan lehessek közelebb a lelki he would tanítómesteremhez, tell them that you have to cry and cry to Krishna in your heart. akkor azt mondta nekik, hogy sírnod kell Krishna után a szívedben. He called that Atma Krandana, the crying of the soul. Ezt Átma Krandanának nevezte, a lélek sírásának. And he said that if you cry like that, then Krishna, he'll hear your cry. És azt mondta, hogy ha így sírtok, akkor Krishna fogja hallani a sírásotokat. And good fortune will arise. És akkor felvirad a jó szerencse. And Krishna will come to you as sadhu guru. És akkor Krishna eljön hozzátok, mint szádu guru. So we wanted to write about a principle, not a history. Így erről az elvről akartunk írni, és nem történelmet írni. A principle that he lived in his life and that he taught. Arról az elvről, amit ő maga is élt, és amit tanított. Once his good friend and godbrother, Jagadatmata Guru, asked him, Egyszer a jó barátja és Isten testvére Jagadat Mahaprabhu megkérdezte tőle, he said, Guru Maharaj, you always tell us that we should cry for Krishna, mindig mondod nekünk, hogy sírjunk Krishna után, but it's just theoretical. de ez nagyon elméleti számunkra. I don't know how to cry for
Én nem tudom, hogy sírjak. And Gour Maharaj told him, after I leave this world, then you'll cry. És Gour Maharaj azt mondta neki, hogy amikor majd elhagyom ezt a világot, akkor fogsz sírni. So that crying, that principle of good fortune arising, was the essence of Govinda Maharaj's life. Ez a sírás, ez az elv, hogy a jó szerencse fel tud virradni, ez volt a Govinda Maharaj életének az ilyen alapvető elve. And whether someone is initiated and has a good fortune of relationship with Guru, és hogy valaki avatott, és van ez a jó szerencséje, hogy kapcsolata van a guruval, or someone's not initiated and they're wondering how to find Guru, vagy még nem avatott, és azon gondolkodik, hogy hogyan találja meg a lelki tanító mesterét. this principle is there for both. Ez az elv, ez mindkettőre érvényes. That if we cry to Krishna very intensely, Hogyha intenzíven sírunk Krishna után, then we'll meet Gurudev. akkor fogtok találkozni We Gurudevával. may have already taken initiation, Lehet, hogy már avatást kaptatok, but we'll meet him in a deeper way. de egy mélyebb módon találkozhattok vele. Or maybe we don't know who is our Guru and we're crying for that. Találkozhatunk vele, vagy pedig nem tudjuk, hogy ki a gurunk, és akkor, ha sírunk, akkor találkozhatunk vele. This is a contribution Guru Maharaj gave to Srila Prabhupada's movement. Ez az, amivel a Gurudevánk hozzájárult Srila Prabhupád mozgalmához. Contribution that he showed with his life and he gave with his teachings. Ez az a hozzájárulás, amit az életén is át is bemutatott, és amit a tanításain át is átadott. Good fortune arises. Amikor a jó szerencse felvirrad. So on this day of his appearance day, A megjelenésének a napján I'm going to offer this humble talk to his lotus feet. ezt az alázatos beszédet a lótuszlábainál szeretném felajánlani, And although I'm not a qualified person, és bár nincs meg a megfelelő képesítésem, I'm very, very grateful that he accepted me. nagyon-nagyon hálás vagyok, hogy elfogadott engem. And I'm very grateful to get some chance to share with all of you something little about his life today. És nagyon hálás vagyok hogy egy kicsit megoszthattam az életéről veletek. Kridam Seva. Shishima Gaur Govinda Swami Maharaja ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Premanandi Vamshakalpatribhishcha Kripa Sundari Vacha Vaishnavibhyo Ananda Koti Vaishnavibhyo ki jai. Madhavananda Prabhu ki jai. Srila Gurudev ki jai. Govinda.